Pár évvel ezelőtt megvásároltam ezt a földterületet, és elkezdtünk rá tervezni egy olyan épületet, egy olyan létesítményt, ami kiszolgálja a cég működését is, és az ügyfeleinket is. LifeCentrid Kft. Napelemes napkollektoros rendszerekkel és energiatárolással foglalkozik, ez mind lakossági és ipari szinten is. Zárt rendszerekben dolgozunk, úgyhogy közben hozzáférünk más cégek és magánszemélyeknek a rendszereihez is, ezért nagyon fontos a biztonság számunkra. Az XL számára a KKV-k a legfontosabb célcsoport. A KKV-k számára biztosítunk főleg end-to-end megoldásokat. Kezdeném itt a tűzfalakkal, a mostani NIS 2 sztenderdek miatt a határvédelmi eszközök fontossága igenis jelentős lett. Külső támadások, VPN kapcsolatok kiépítése miatt a Flex 500-as széria, ami ezen a területen telepítve lett, szolgálja ki ezeket az igényeket. Ezek mellett a gerinchálózati kiépítés és a gyenge áramú switching megoldásokat is mi biztosítottuk. Jelen esetben PoE switchek és 10G gerinc kialakítására képes switchek lettek telepítve. A projektben az érdekes, hogy ez egy teljesen zöldmezős beruházás, tehát semmilyen infrastruktúra nem állt rendelkezésre. A hálózat szegmentálását is meg kellett valósítani. Ugye beszélünk irodai hálózatról, ahol a dolgozók a produktív irodai munkavégzést végzik. Van raktárcsarnok, ahol a raktározáshoz kapcsolatos speciális feladatok vannak. Van beléptetőrendszer, kamerarendszer és riasztórendszer. Ezek mind az IP hálózatot használják. Még ami nagyon kritikus pontja az infrastruktúrának a 4G, illetve 5G kapcsolat, amit ugyanúgy az XL biztosít. Nemesvámoson vagyunk, ez Veszprémtől 3-4 kilométerre lévő település, és itt jelenleg nincsen vezetékes szolgáltatás. Ez egy nagy kihívást jelentett, hogy az iroda részére megfelelő sávszélességű internetet biztosítsunk a mindennapi munkavégzéshez. Nem nagyon maradt más lehetőségünk, mint a mobil internet fele fordultunk. Itt az XL FVA 710-es eszközét választottuk, ami egy nagyon komoly kültéri eszköz, megfelelő sávszélességgel, 4 és 5G hálózatok kezelésére is alkalmas. Ezen kívül nagyon korszerű Wi-Fi rendszer is kiépült, teljes körű Wi-Fi 7 rendszer van. Az irodákban kisebb teljesítményű, a közösségi terekben, tehát ilyen a konferenciaterem, tárgyalók pedig nagyobb teljesítményű, több rádióval ellátott Wi-Fi eszközt telepítettünk. Ami még az érdekessége ennek a rendszernek, hogy ez ugyanúgy felhő alapon kezelhető, szóval mind a kültéri, beltéri 4G, 5G modemek, a tűzfal, switch és az access point is egy nebula rendszeren keresztül tud működni és lehet vezérelni, ami megkönnyíti mind a végfelhasználó, mind az üzemeltetőnek a feladatát.